Nos, voltam a Pécs városba leges-legelőször találkozni a levelező társammal gyakorlatilag, és mikor sétáltunk a Pécs belvárosában, az egyik járókelővel a gyerekével együtt megszólított minket, arra kért minket gyakorlatilag, hogy hogyan lehet felkeresni Jákob Zoltánt, vagy pontosabban segítsünk valahogyan Jákob Zolihoz kapcsolatba lépni. Ugyebár, mert eléggé mondhatni sajnos sorsok volt, hát magának az anyának, meg magának a talán feltehetőleg 4-5 éves gyereknek. Tehát ugyebár hallott valamit Jákob Zoltánról, annak köszönhetően van ez, hogy az a Jákob Zoli, mint sikeres ember, azokkal a tartalommal rukkolt elő az alapítványával, hogy ő kisegíti a sajnos sorsúakat, rossz helyzetben lévőket, legyen az bármi, és hát gyakorlatilag nem volt egyáltalán Facebook, se TikTok, egyáltalán nem használom ezeket a felületeket, és nézek semmit rajtuk. És az a helyzet, hogy ha abból áll a tartalom, hogy másokat kisegítünk, de úgy, hogy lerögzítjük és felrakjuk a nagy büdös internetre, akkor ne csodálkozzatok azon, hogy csak azért fognak titeket felkeresni, mert kér tőletek bármit is. Mert hát tulajdonképpen csak ezt mutatjátok, mert abból áll a legtöbb tartalom, úgy, ahogy van. Aki nem tudná, hogy ki az a Jákob Zoli, a Crystal Nace-nek az alapítójáról van szó, ami hát műkörmökkel foglalkozó cégről van szó, eléggé sikeres, az egész világon ismert, rengeteg bevétel szerez évről évre, tehát maga Jákob Zoli is mondhatni a leggazdagabb magyar közzé tartozik. Nem tudni, hogy hanyadik helyen. Hát sajnos annak az asszonynak, gyerekének sem tudtunk egyáltalán segíteni, úgyhogy tovább mentünk.